Bartos Csé István. Úgy bizony, de! Most itt vagyok a szőlősbe. Most nagyon csendbe kell lennünk. Mert most köröznek minket. Őrzik a tulaj a szőlőket. Igen, úgy bizony, de! Nézzék, milyen jó telepet találtam. Lehet lopni szőlőt. Most épp viszem haza magamnak. Hát valamiből meg kell élnem, hát engemet nem fognak engemet kilakótatni. Hát ez a kajám, hát most mit csináljak? Itt van, ingyen van. Hát még lehet gazat is enni, nézzék, hát nézzék. Ott a jó szőlő. Nézzék. Ott van, ott virul. Nézzék, lássák, és én egyet elveszek. Nézzék. Úgy bizony, de. Nézzék. Jó. A levelét is meg szoktam enni, az jó. Hashajtónak. Úgy bizony, de. Hashajtónak jó. Hát akinek nem jó az emésztőrendszer, akkor egyen ilyet. Hát én most éppen meg kell ennem egyet. Hát nézzék, a levelet is meg lehet tenni, nézzék. Itt van, meg lehet tenni. Ezt most mit tudjak csinálni, ez van. Igen, úgy bizony, de. Nézzék. Itt van a szatyrom. Ebbe kell beletennem. De úgy, hogy ne vegyék észre. Úgy bizony, de. Most körülnézünk, van-e valaki. Nem tudni. Hát én most nem látok arra kocsit. Hát, jól van, most szabad a pálya. Hát igen, mert múltkor itt dolgoztam, megengedték, hogy nekem szedhetek, de most nem tudom, hogy szedhetek-e, vagy nem. Úgy bizony, de. Na akkor álljunk neki szedni gyorsan. Lássák, itt van a szatyor. Hát, most szedem a szőlőt. Igen, most szedem. Csak nem tudom, milyen szőlők ezek. Anyádat. Ígyni. Bele kell tenni a szatyorba, ígyni. Hogy ne legyen semmi baja. Hát most nem skár itt születelnek, azt mondom, vesznek már egy szőlőt. Most azért nem szólnak. Hát itt van, drága, jó fajta, nézzék. Nézzék, milyen jó szőlő. Hát hol találunk mink ilyen szőlőt? Most nem azért. Hát nézzék, lássák. Pici oda pörkölödött, de azért jó étvágyat mindenkinek. Jó van, ezt is tegyük bele a szatyorba. Bizony, de. Így. Itt van, anyádat, hát ilyen szőlőket gyártani. Jó van, itt van elő, csak még nem tudni mi. Jó van, most nem tudom, hogy most mit csináljak itt. Hát picit olyan vízíze van a szőlőnek, hogy hát nem tudom elhinni. De az baj, nem édes a szőlő, hanem vízízű. Valamit beletesznek. Valami permetet, nem tudom. Most itt vagyunk a szőlősbe. Hát jó van, most még szedek párat, azért még megmutatom. Nézzék. Tele van muslicánkkal, hát ez nem jó hír. Így csak pár szedet szedek, lássák, ígyni. Itt is leszedem. Szétbomlom és megeszem. Lássák. Nem tudni még mi lesz. Hát. Jól van, szedtünk szőlőt. Itt van a szatyorban. Most azt kell csinálni, meg kell keresni a biciklimet. Nem tudom merre van. Csak úgy kell menni, hogy ne vegyék észre a biciklimet. Hol van? Nem tudom merre van. Nem tudom hova tettem a biciklimet. Úgy bizony, de! Jó van, itt a szőlőm, le van téve. Jó van, menjünk. Hol van a biciklim? Az Istenit! Hol van? Itt kell lennie valahol.
Meglátnak. Megláttat a kassai. Jön kocsival. De az nem biztos. Úgy bizony. De! Most meg kell állítanom a felvételt. Megláttak. És el kell bújnom. Ide. Már jön. Ide leteszem a szatyroomat. Úgy bizony, de. Most megtaláltak minket, most azért vagyok itt elbújva. Nem tudom most mit csináljak. Most előbb egy kocsi ment el. Úgy bizony, de. Már szól a kocsinak a szirénája. És nem tudom, minek kell szirénázni. Mi? Valaki meghalt? Vagy mi? Hát ezért borzasztó. Itt el kell bújni, nem lehet szedni. Hát mikor jöjjön ki az ember? Este? Hát jó van, én este kijövök, akkor szed. Az öreg anyádnak, a anyádnak. Az. Dá! Úgy bizony, dá! Dá! Na. Jó, most már elment a fater. Most meg kell találnom a biciklimet. És el kell mennem. Úgy bizony, dá! Jól van. Keressük. Az Isten itt. Azt tudtam, hova tettem. Hol vagyunk mink? Az nem a Mennyország. Ja, jó van. Hol tettem a biciklimet? Nem tudom, hol van. Mindjárt körülnézünk.